Elbaszol a ajtót, nem magyarázzál. Ha olyan kicsi vagy, hol idegen a kormány alatt? Jönnek a csajok! Viki és Marian a szerény 790 lóerős széles Peugeotban az 1.8 turbo Seat Leon. Ez szépen szól a V8! Viszont a Peugeotban 5,5-es V8 BiTurbo motor 790 lóerővel. Csajok mentek egy 194 célon, 12.9-es idővel. Két szőke csajtom nem rossz. Gyere Jani bácsi, a